Szép napot újra, tehát itt vagyok, meg van furva, akkor ugye most teljesen maga, ugye a könyvborítóm, tehát ami így néz ki. No, ugye ezt ekkora egy nagy ecsettel én leszoktam teljesen portánítani, ez nagyon fontos tényező, hogy egy darab por nem maradjon rajta, természetesen. Semmiféle zsír nem kerülhet rá, ugye ezért én OSB lapon dolgozom. Egyébként itthon, tehát itt gyakorlatilag itt helyben. No, ez egy újfajta, ugye egy fehér borító, ami kemény borítós, mindegy csináltam ugye puha borítósat, illetve csináltam ugye nem fehéren bordót, és azt találtam ki, hogy a fehéret úgy fogom megcsinálni, hogy fekete cérna és aranyszállal. És ez úgy néz ki, hogy ilyen aranyszállal dolgozom, megmutatom azt is. Tehát gyönyörű aranyszállal szoktam dolgozni, ugye ekkor nagy tűkkel, de mindjárt fogjátok látni, ahogy gyakorlatilag fűzöm be ugye a maga a cérnát, ugye itt most van benne speciál egy, de hát én ezt kihúzom, mert most nekünk erre most semmi szükségünk nincs, nekünk most gyakorlatilag egy fekete cérnára van, viaszos cérnára van szükségünk, ami ugye amit mondtam is nektek. Azért gondoltam, hogy beleviszlek benneteket ebbe a csodálatos világba, mert én úgy látom, hogy az embereknek ez nagyon furcsa, amit egyébként megértek maximálisan, hiszen ez nagyon régi történet, ugye régen csinálták így az emberek, meg kézzel fúrták, nekem is van ár, minden, tehát meg tudom én azzal is csinálni, tehát ezzel sincsen semmi akadálya, de ugye, hogy itt a Dream, azért ez egy nagyon-nagyon az segítő történet, nekem legalábbis. Másik az, hogy azért pontosabban tud fúrni, tehát egyenletesebben. Igazából nem az a lényege, hogy egyformán, tehát itt azért szeretném, hogy tudjátok, hogy itt a luknak nem probléma az, hogy nem egyforma, vagy nem egymás mellett van. Itt azért mondtam, hogy egyéniek a könyveim. Tehát az egyéni könyv arról szól, hogy gyakorlatilag teljesen mindegy, hogy a luk hogy helyezkedik, nyilván nem a közepén benne ugye maga a könyvborítónak, ez természetes, de mégis valahogy mindig másképp sikerül, ami szerintem egy teljesen normális. No, akkor megmutatom nektek, hogy ez így működik, hogy ezt a kezembe veszem, és akkor szépen elindítom a varrását neki, csodálatos módon, így. És akkor én szoktam úgy, hogy esetleg teszek ide egy csomót, nagy történet nincsen benne, mert jelentőségese, mert egyébként stabil. Tehát miután viaszos cérna, ezért ennek nagyon masszívnak kell lennie. Tehát nem sima cérnával ezeket a dolgokat nem lehet megcsinálni. No, tehát én így szoktam varni, és ez nagy türelem kell, de én nagyon szeretem csinálni, nekem ez egy teljesen egy kikapcsolás. Tehát én nem csak megírom a könyveimet, ugye most már azért elárulom a titkot, hogy a második kötet is készül, ami egy fantasztikus könyv lesz. Ugye ott teljesen más témaköröm lesz, ott univerzum és a lélek rejtélye, természetesen a lélek útja 2 lesz a főcíme, ez az alcíme. Ez azért, mert hogy szeretném nektek majd bemutatni az összes asztrálutazásom és a megélésemet. És ezt szeretném leírni nektek, hogy átéljétek azt, amit én átélek. Hogy nem kell mindentől visszakozni, esetleg félni, mert nincs miért. Hiszen az emberi tudatosság egy fantasztikus, és az emberi lélek. Tehát te mered használni a saját lelkedet, és arra is hallgatsz, mint ahogy szoktam mondani, hogy a lélek az egyetlen igazmondó, akkor biztos lehetsz benne, hogy arra az útra fogsz állépni, amire kell. Tehát én gyermekkorom óta nagyon-nagyon sok minden átéltem, megéltem,
Nyilván nekem is voltak olyan momentumjaim, hogy nem azon az úton mentem, de hát emberek vagyunk itt a földi életben, nyilván ennek így kellett lennie, hiszen mindenkinek megvan a saját útja, azért szeretném, hogy tudjátok. No, ideig eljutottam, és akkor jövök vissza, amikor az aranyszálat is ugye viszem bele, jó? Addig is szép estét!